Engem már nagyon bosszant. Szállj hősködik. Senkit sem találni, aki megfelel neki? Senkit? Majd én valami szellemességgel vágom agyon. Önnek az orra. Az orra. Igen, nagy. Nagyon. Ha? Ez az egész? Igen. Na nem, lássa, ez szimplán hangzik, így nincsen hatása. Mondhatta volna szebben, kis lovag. Más hangnemből. Így, hallja csak. Kihívod. Én nem járnék ám vele. Sebészt hivatnék, hogy metélje le. Barátilag, hisz fincsájába ér. Igyék vederből, abba belefér. Leíró. A csúcs! Csúcs megveri az eget! Hegyfok! Mit hegyfok? Roppant félsziget! Kíváncsian, mit rejte hosszútoktól szárva benne, vagy gyaníthatok? Papírvágók és ollót is talán? Kecs teljesen! Ön nagy barátja lám! A madaraknak hóznát tart nekik, hol magukat jól kipihenhetik. Kötődve. Kérem, ha pipázik ön, és a füst orrán át gomolyogva jön, kéménytüzet szomszédja nem jelez. Intőr, vigyázzon túlsúlyára, ez lehúzza önt, s fejjel bukik előre. Gyöngéden, lássa, megfakul a bőre színét, a napfény durván szívja ki, egy kis napernyőt venne tám neki. Pedásul, hallott az Arisztofánes nagy állatjáról uraságot? Tár ez a hippokám elefantok amélosz hordott ilyen húsdísztelől, rossz hangzású lényen volt így hosszú csont. Tragikusan, vörös tenger, ha vérüzik, bámulva. Ó, eszembe jut, ha nézlek, micsoda cégére egy illatszerésznek. Lírailag, kagyló ez, csöndrító, naívul. Mondja, mert én nem tudom, mikor tájtézik ezt a műemléket. Hadásznak szurony szegezve áll, lovas rohamiért készen talál! Üzletszerű. Tálot így rendez, én sejtem, hogy ez lesz a fő nyeremény. Végül torzítva Piramus históriáját, ez dúlta szét az arc harmóniáját, de szörnyeteg! Pirul az áruló! Így ömlött volna szájából a szó, ha volna önben szellem és tudás. De szellemet, boldogtalan tudás ön sose látott. S tán azt tudja csak, hogy hülye fráter is lehet lovag. De hogyha önben annyi lelemény lett volna mégis, hogy kivágja szépen mindazt, amit most összehordtam én a díszes úri hallgatók körében, a kezdő mondat első negyedét éles kardommal vágtam volna szét. Mert magamat kigúnyolom, ha kell, de hogy más mondja, azt nem tűröm el. Holvér, maradjon!